Hivatalos látogatásra hazánkba érkezett Jörg Vollmer vezérezredes, a Brunsumi Szövetséges Összhaderőnemi Hadműveleti Parancsnokság parancsnoka. A vezérezredes augusztus 19-én megbeszélést folytatott Benkő Tibor honvédelmi miniszterrel, valamint Koron Ferenc vezérezredessel, a Magyar Honvédség parancsnokával. A találkozók után a honvédelmi tárca vezetője a Magyar Érdemrend középkeresztjét adta át Jörg Vollmernek. A kitüntetés odaítélésében nagy szerepet játszott a vezérezredes közreműködése, a magyar-német katonai kapcsolatok fejlesztésében, a Magyarország és Németország szárazföldi erőinek együttműködéséről szóló megállapodás megvalósításában, valamint az, hogy beosztásában ő lesz az elöljárója a Székesfehérváron megalakuló több nemzeti hadosztályparancsnokságnak is. Az elismerés átadása után a vezérezredes a Magyar Honvédség parancsnoksága ünnepi állománygyűlésén vett részt. Az augusztus 20-a alkalmából rendezett eseményen Jörg Vollmer Koron Ferenc vezérezredestől vette át a partnerségi érdemjelet, amely a közös feladatok végrehajtása érdekében végzett kiemelkedő tevékenység elismerésére külföldi katona részére adományozható. Közös sajtótájékoztatójukon Koron Ferenc vezérezredes eredményes megbeszélésről számolt be. A találkozón tájékoztatást adott a Magyar Honvédség afganisztáni missziós jelenlétéről, valamint beszámolt a NATO-nak felajánlott közép-európai több nemzeti hadosztályparancsnokság létrehozásának jelenlegi helyzetéről is. Időben is jó úton vagyunk. Határidőre el fogjuk tudni érni a kezdeti műveleti képességet, amely 2020. december 31-e. Tájékoztattam vezérezredes urat arról, hogy a keretnemzetként ugyancsak szolgálatot ellátó Horvátország részéről megérkezett az első csoport élén a parancsnokkal, aki az első parancsnoka lesz a több nemzeti hadosztályparancsnokságnak, és megkezdték az együttes tevékenységet a magyar katonákkal. Koron vezérezredes beszámolt arról, hogy pár hónapon belül magyar parancsnoka lesz a KFOR műveleteknek. Magyarország elnyerte a KFOR parancsnoki beosztást, a Kosovo Force parancsnoki beosztást, és az a történelmi esemény következik be 2021. novemberétől, hogy egy éven keresztül NATO műveletnek magyar parancsnoka lesz. A sajtótájékoztatón elhangzott, hogy Vollmer vezérezredes kiemelt figyelemmel kíséri a honvédelmi és haderőfejlesztési program megvalósítását. Tájékoztattam vezérezredes urat a számunkra és a NATO számára is oly fontos területről, a honvédelmi és haderőfejlesztési program állásáról, jelenlegi történéseiről, amelyben nyilván Németországnak nagy szerepe volt, és vezérezredes úr korábbi beosztásából adódóan, hiszen ő mint a német szárazföldi haderőnek a parancsnoka jelentős segítséget nyújtott abban, hogy a haderőfejlesztés az a szárazföldi erők, a szárazföldi haderőnem tekintetében is jó úton, megfelelő ütemben és a megfelelő célok érdekében történjen. Vollmer vezérezredes elégedettségének adott hangot Magyarország afganisztáni szerepvállalásával kapcsolatban. Mint mondta, az afgán NATO misszió a Brunsumi parancsnokság irányításával működik, és a magyar katonák együttműködve a többi nemzettel mindent megtesznek azért, hogy az ottani helyzetet minél hamarabb békés úton tárgyalásokkal lehessen rendezni. A parancsnok kiemelte, az észak- és kelet-európai védelmet a Brunsumi parancsnokság prioritásként kezeli, és ebben a védelemben Magyarországnak immár kiemelten fontos szerepe van.